amíg a forgalom elől elzárt terület a Bátaszéki-Garai utca. A helyiek számára nehézség, hogy gépkocsival nem tudnak bejutni a lakásokba, és az utcában található városi köztemető megközelítése is nehézkes. Az utca adottságai nem teszik lehetővé, hogy az építkezés ideje alatt is folyamatos forgalom legyen. Most a kivitelezési munkákkal az első ütemnek a lassan a vége felé, jövő hét közepétől várom, szervezem, hogy kinyitjuk az eddig lezárt területet, és a következő terület a Nyéki utca felüli rész lesz lezárva a Garai utcába. Az utcában most csapadékvízelvezető rendszer építése zajlik, ezt követi majd a közlekedő felület megépítése. A munkák befejezése után szélesebb nyomsávúvá válik a Garai utca. Nagy valószínűséggel a temetőnek az északi bejáratát meg fogjuk majd tudni nyitni a temetőben látogatók előtt, de a főbejárat, illetve a déli bejárat továbbiakban is zárva lesz, hiszen most áttolódik majd erre a területre a tényleges munkavégzés. Előreláthatólag augusztus végére teljes egészében befejeződhet Bátaszék egyik legnagyobb forgalmat bonyolító utcájának rekonstrukciója, amin a korábbinál sokkal biztonságosabban lehet majd közlekedni.